Mezei János vagyok, a Magyar Polgári Párt polgármester jelöltje. Mezei János 32 éves Gyergyószentmiklósi építőmérnök. Nős, Nándor és Botond édesapja. Jelenleg cégvezető. Ez az a hely, ahol eldöntöttem, hogy végleg itt maradok. Innen nézve gyönyörű ez a város. Ebben az utcában akkor van folyóvíz, amikor a várpataka kijön. A főtér is elveszítette régi ragyogását. A negyedeket ellepi a szemét, és az utakon sem lehet közlekedni. Csapatomban ezeket a gondokat fogjuk megoldani. Jöjjenek az újak. Érte, Gyergyószent Miklós. Június 1-én szavazzon a jövőre, szavazzon a fenyőre.